lesz 10 év múlva Draskovics. Nekem van egy ötletem. Én is erre gondoltam egyébként. Visszatérve a programunkra, sokan kérdezték, vagy hát nem is kérdezték, inkább óvtak bennünket attól, hogy a kommunikációs szakemberek, hogy ne adjuk ezt a címet neki, hogy radikális, hanem legyen valami más címe, mert ugye a radikális szó elvileg az emberek egy részében majd negatív érzéseket fog kelteni, és hogy megijednek, hogy hát ezek radikálisak, ezek biztos törni akarnak, zúzni, pusztítani. Ugye a médiában amúgy is ezt hallani folyamatosan, és most még mi rá is erősítünk arra, amit a média mond. Hát butaság, ne csináljátok, mondták ők. Hát amit látják, mi nem hallgattunk rájuk. A radikális változás lett a programnak a címe, méghozzá azért, mert úgy vagyunk vele, hogy ha radikális változásra van szükség Magyarországon, akkor mi ezt a címet fogjuk adni a programunknak. Nem fogunk most már, az elmúlt 20 évben mindig arról szólt a politika, hogy ha valaki mondjuk a nemzet érdekét akarta képviselni, akkor mindig ezt ilyen bátortalanul tettük. Mit fog szólni Brüsszel? Mit fog szólni Washington? Mit fog szólni Tel Aviv? Mit fog szólni Magyar Bálint? Mit fog szólni Horn Gábor? Kit érdekel? Ez a mi kérdésünk. Kit érdekel? A Magyarországon radikális változásra van szükség, mert ez az igazság, hogy erre van szükség. Akkor a mi programunknak, akárkinek az érzékenységét is érti, ez lesz a címe. És ezért adtuk neki ezt a címet. Hozzáteszem most már, hogy az ember lassan már nem elég szép meg az, hogy kit érdekel. Hát, sőt, hát, hogyha Magyar Bálintnak, Horn Gábornak bántja az érzékenységét, akkor engem érdekel. Nagyon örülök neki. Kifejezetten érdekel, hogy az ő érzékenységüket bántsa. Ők 60 éve bántják ennek a nemzetnek az érzékenységét. Ők, a nagypapák, a fiak és az unokák. Itt ülnek a nyakunkon, és nem is 60 éve, most már lassan 100 éve. 1919 óta ez a kör valójában a magyar politikai életet démonizálja, uralja, különféle szálakon keresztül ezt a nemzetet pusztítja. Hát nehogy már ezek után, ennyi szenvedés, ennyi pusztulás után még az ő érzékenységükről legyünk tekintettel, amikor a szakadék végén állunk. És ha valaki nem érzi, hogy mi ez a radikális változás, azon igazán nem tudunk mit kezdeni, az az igazság. Mi szeretünk meggyőzni embereket érvekkel, de valaki nem érzi, hogy ebben a helyzetben, amiben az ország maga radikális változásra van szükség, azt gondolom menthetetlen. Hiszen én mindig egy hasonlatot szoktam használni. Hogyha valakit, mondjuk képzeljük el, hogy az ország hasonlítsuk az országot vagy a nemzetet egy emberhez, egy egyénhez. Mondjuk egy egyént egy súlyos baleset ér, súlyos életveszélyes sérüléseket szenved, akkor ugye az gyorsan orvos kell hívni, hogy megmentsük az életét, műtsük meg, avatkozzunk be. Hát egy műtét az micsoda? Ez egy radikális beavatkozás, egy radikális változás, hogy megmentsük az életét. Ezért akarunk mi radikális változást, hogy megmentsük Magyarországot. És milyen orvosaink voltak nekünk a példánál maradva az elmúlt 20 évben? Mondjuk az MSZK-s orvos milyen volt? Látja, hogy ott fekszik az életveszélyes sérült, és azt mondja, hogy itt van egy algopirin. És amíg ezt beveszed, ez fájdalomcsillapító, addig én gyorsan eltűnök a pénzeddel, meg kizsebeltelek. Jön a fideszes, ránéz az életveszélyes sérültre a földre, azt mondja, hogy kelj föl és járj. Hajrá Magyarország, olyan szépeket mondtad neked, miért nem szaladsz? Jön az MDF-es orvos, az ránk terít egy nagy női kalapot. Ugyanban egy bajusz rajzol nekünk, és mondjuk alulról fogod szagolni az ibolyát. Vagy jön az SZDSZ-es orvos, meg egy marihuánás cigarettát fölkel a számba, hogy majd látomásaid lesznek, és akkor amíg látomásaid vannak, szabad madárnak hiszed magad, addig meg elveszünk a földedet. Körülbelül ez volt az elmúlt 20 év orvostudományi politikai képekben. Mi olyan orvos szeretnénk, és olyan orvosokra van szükség, akik megmentik az életünket. Akik beavatkoznak radikálisan, megműtik, ha kell, a beteget. Mert hogy ha körülnézünk, az egész ország nem hogy életveszélyes, minden terület szét van verve. Nem hogy egy sérülésünk van, csak sérüléseink vannak. Tud valaki, jelezze nekem könyörgöm, hogy tud-e valaki olyan területet mondani az országban, ahol nincs szükség radikális beavatkozásra. Tehát ami úgy rendben van, nem is kell teljesen legyen rendben, csak úgy félig meddig. Nincs ilyen. Ezt az országot teljesen tönkreverték. És akkor tegyük már fel a teljesen jogos kérdés, hogy lehet-e véletlenül egy országot ennyire szétverni? Nem lehet. Ezt tudatosan verték szét, Magyarországot, és nem önök. Nem az emberek árulták el a hazát, nem az emberek harácsolták, nem az emberek hazudoztak, hanem a politikusok. Ők tették tönkre tudatosan ezt az országot, és azért félnek tőlünk ennyire, azért rettegnek a Jobbiktól ennyire, mert tudják nagyon jól, hogy mi is tudjuk, amit ők is tudnak, hogy a radikális változás első lépése az a politikán kell, hogy kezdődjön. Mert fejétől bűzlik a hal. Ugye itt a számonkérésről a Sanyi már beszélt, és utalta, hogy ez még ugye csak a fél megoldás. Az, hogy Draskovicsot levisszük a börtönbe, az egy gyönyörű pillanata lesz ennek a nemzetnek, egy vörösbetűs ünnep, meg a többieket természetesen, tehát nem akarok kivételezni, nem akarok diszkriminálni. Na hát vannak itt önként jelentkezők.
Még erről egy kis gyors, rövid zárójelet hagyni is, amikor bejelentettem 2007-ben, hogy a TV2-t meg az RTL Klubot polig kéne rombolni, több jobbikos beiratkozott nehéz kétkezdemű tanfolyamra. Fogok beszélni, csak visszatérve a politikára, hogy a politikus bűnözés felszámolásának csak az első lépése a számonkérés. Utána olyan törvényi környezetet kell teremteni, hogy soha többé ne fordulasson elő. Hogy senki, aki bejut a parlamentbe vagy a politikában részt vesz, ne tehesse meg azt, amit ők megtettek. Olyan törvényeket kell hozni. Hogyan lehet? Az, hogy a parlament létszámát lecsökkentjük 386 főről 200-ra, ez szimpatikus, támogatjuk, de 200 az ember is nagyon sok. Mi azt mondjuk, hogy a mentelmi jogot el kell törölni. Az köztörvényes bűncselekmények. Hogy egy politikus bűncselekményt követ el, azt minősített esetté kell nyilvánítani. Mit jelent ez? Ha valaki törvényalkotóként törvényt sért, az duplán vétkezik, duplán kapjon büntetést. Hiszen ő nem csak megsértette a törvényt, de meg is csúfolta, hiszen ő hozta, és a megtette. Az ügyletlistákat nyilvánosságra kell hozni, a titkosításokat fel kell oldani. Van-e, aki fél a titkosítások feloldásától itt a teremben? A parlamentben mindenki fél tőle, mindenki megszavazta. Hát tudjuk nagyon jól miért, persze. Visszahívható képviselőkre van szükség. Nem az, hogy 4 évente jönnek ide, ígérnek fűtfát, Terézapa vagyok, nem tudom, ugye nemtől függően, és aztán meg nem látjuk őket 4 évig, csak azt látjuk, hogy nyomogatják a gombokat, és mindig a rossz gombok nyomják meg valamilyen furcsa miatt. Szükség van arra, hogy eltöröljük a parlamenti képviselők végkielégítését. Nem tudom, tudnak erről, de ilyen is van. Nálunk Magyarországon mindenki, aki lopnak, végkielégítést kapnak. Mi azt mondjuk, hogy ugye azt kap végkielégítést a parlamenti képviselők közül, akik nem jut be a következő ciklusba. Most nagyon örülök majd annak, ha a jelenlegi parlamentből sokan nem fognak bejutni, de azért az meg kicsit borzolja a kedélyeimet, hogy elképzelem Kókát, Magyar Bálintot, Horn Gábort, Fodor Gábor, Dávid Ibolyát, hogy a többiek állnak sorban, hogy kígyózó sorokban veszik fel a végkielégítésüket. Ezután az időszak után. Mi azt mondjuk, hogy el kell törölni nem csak nekik az örökre. Hát megkapták a fizetésüket, miért jár valakinek végkielégítés? A végkielégítésüket el kell törölni, hát erről beszélek. A végkielégítést el kell törölni, és helyette magyarosodási vizsgálatot kell bevezetni a parlamenti képviselőknek a ciklus végén mindenkinek, és a családtagokra is kiterjesztve, hogy ne nézzenek már bennünket hülyének, hogy Hagyó Miklósnak trabantja van. A dolog felvallása szerint. És még egy dolog, még egy törvényjavaslat, hogy a nemzeti vagyont alkotmányos védelem alá helyezni, és a legszigorúbb bűncselekményi kategóriába sorolnánk, ha valaki a nemzeti vagyon megkárosítja, akár csak 1 fillérrel is. Tehát itt nem lenne ilyen mérlegelési joga a bíróságnak, hogy 1 fillér vagy 100 milliárd, aki csak 1 fillér a jövőben megkárosítja a nemzeti vagyont, mindannyiunk közös vagyonát, az tényleges életfogytiglani büntetéssel számol. Gondoljuk, hogy milyen törvényjavaslataink vannak, és hogy ezeket a törvényeket meghozzuk, vagy meghoznánk most mi itt, hirtelen mi lennénk a parlament. Nem lenne mentelmi jog, titkosításokat feloldanánk, az ügynöklistákat, eltörölnénk a végkielégítést, nemzeti vagyonért életfogytiglan, kimaradna a parlamentben örök szerint a jelenlegi parlamentből. Ez élet a világon senki. Véletlenül takarítónőknek is gondja lenne, mert még lehet, hogy ők is ott valamiben benne lennek. Elnézést ők tőlük, nem igaz a feltételezésem. A radikális változásnak a befejező lépés az, hogy olyan törvényi környezetet teremtünk, ami lehetetlené teszi a jövő számára, hogy a politikusoknak legyen valami félnivaló, hogy az menjen a politikába, hogy nem kell tartani attól, hogy a nemzetnek ártani fog. Akinek tiszta a lelkiismerete, tudja azt, hogy ő nem akar lopni, nem akar csalni, ő a gazdája vagy szolgáló, inkább szolgálja akar lenni annak az országnak, amivel megbízták őt azok, akik rászavaztak. És utána tudunk neki kezdeni a radikális változásra. Ugye mi legyen az első lépés? Hát nehéz válogatni, mert minden honnan csak ömlönek ki a csontvázak. Mi úgy vagyunk vele, hogy a gazdasági problémákat szeretnénk minél hamarabb megoldani, mert hiszen ez mindannyiunkat érint, és mindannyiunkat negatívan érint. Ha munkavállalókról van szó, ha olyanokról, akik ugye már elvesztették a munkahelyüket, devizahitelesekről, nyugdíjasokról, fiatalokról, vállalkozókról, gazdálkodókról, itt mindenkit a gazdasági válság leterített. Ha valakit esetleg nem, ha valakinek a gazdasági válság egy ilyen pozitív élmény volt, akkor neki a börtönprogramunkat kell alaposan megkeresni.